őszi szél egy régi dalt regél, hald énekét reád maradt örökös örökség. Dúljon tatár, jöjjön török vész, sarjad mégis él, te igában is szabad lelkű túrivadék. Eljön-e újra, mi elmúlt rég? Álom volt-e a szép remény? Lobban még az a gyertyafény az elesett hősökért, mert az a nép még mindig él. 1956. október 23 örökké élni fog a szabad emberek és nemzetek emlékezetében. E nap a bátorság, az öntudat és a győzelem napja volt. A történelem kezdete óta nincs még egy nap, mely világosabban mutatja az ember csillapíthatatlan vágyát a szabadság iránt, bármi kicsi is a siker esélye, s bármi nagy is az áldozat, amit követel. Mondta 1960-ban John F. Kennedy. Szeretettel és tisztelettel köszöntök mindenkit. Nagyon köszönöm a megtiszteltetést, hogy én lehetek a városi megemlékezés szónoka. Mennyire igaza volt Kennedynek. Higgyük el, és soha ne felejtsük a fenti mondatokat. És milyen aktuális ez a jelenlegi helyzetben is. Hiszen a magyar nép sokáig képes tűrni, de ha elfogy a türelme, felkel térdepléséből, lerázza láncait és nekiront elnyomóinak. Ha más nincs, puszta kézzel. A belső zsarnokság és a külső elnyomás a háború után még 10 évvel is tartó katonai megszállás elleni gyűlölet szikrája robbantotta ki az 1956-os forradalmat. Mint minden évben, most is eljött az ideje annak, hogy megemlékezzünk hőseinkről. Azokról, akik akkor úgy gondolták, hogy akár az életük árán is felszabadítják hazánkat a szovjet megszálló csapatok elnyomása alól. Nekünk itt az Engő alján különösen van okunk a büszkeségre. Hiszen a forradalom leverése után, mikor már elcsendesedett az ország, egy maroknyi csapat úgy érezte, hogy nem hajlandóak elfogadni az újabb elnyomást, a megtorlásokat, nem nyugszanak bele a sorsukba. Elhangzott a mondat, fel a mecsekbe. Belőlük lettek mindenki számára ismert hőseink, a mecseki láthatatlanok. Sokszor étlen szomjan, abban a ruhában, amiben elhagyták otthonukat, fegyverrel vagy anélkül, majdnem november végéig kitartottak, és bizony okoztak pár kellemetlen emléket az orosz, illetve a magyar elnyomó hatalom katonáinak. És igen, reményt adtak az embereknek. Édesanyám mesélte, aki akkoriban 12 éves volt, hogy még az ő falujuk határában, ő orfűi lány volt, és láttak néha-néha novemberben mecseki láthatatlanokat. Úgy tűnik, népünknek szinte minden 100 évben egyszer ki kell állnia magáért, vagy így, vagy úgy. Hiszen az olyan hősök, mint Pongrácz Gergely és társai eszméit akár ma is aktuálisnak érezhetjük. Gondoljanak csak a jelenleg fennálló társadalmi és politikai igazságtalanságokra, illetve ne feledkezzünk meg a bevándorlás problémájáról sem. Ami látszólag egy átvándorlás országunkon, az valójában azonban egy modern, fegyverek nélkül vívott háború. 21. századi honfoglalás. Itt tudunk párhuzamot vonni, hiszen akkor is és most is országunk függetlensége forog kockán. Nekünk nincs szükségünk kvótákra, nincs felesleges kapacitásunk a munkaerőpiacon. Keresztények akarunk maradni. És nincs hol elszállásolnunk a több százezer vagy akár millió migránst. Hiszem és tudom, hogy augusztus elején a mi mecseki láthatatlanjaink mozdultak meg, és példát mutattak nekünk, hogy hogyan kell újra kiállni magunkért. És hogy mire gondolok? A martonfai befogadó állomás kérdésére. Egy maroknyi csapatnak ismét elege lett. Ezek az emberek, amikor megtudták, hogy hazájuk vezetőinek nagy része megkérdezésük nélkül a fejük felett döntött arról, hogy településük határában ideiglenes befogadó állomás létesítését tervezik, azt mondták, na most aztán elég volt. Ők nem azt mondták fel a mecsekbe, hanem azt, megyünk a lőtérre. Nem érdekel senki és semmi, megvédjük magunkat. Szinte az első óráktól fogva ott voltam velük, végigéltem az eseményeket, ahogyan egyre többen és többen csatlakoztak hozzánk. Felemelő élmény volt.
Most már megértem 56-os hőseinket. Megértem, hogy semmi nem számított, csak az, hogy kiálljanak magukért, és értünk. Embert próbáló helyzet volt kánikulában, majd később hidegben, egyre inkább fáradva, majd a végén kimerülten, alig hittük, és mégis győztesen. A kérdést a pécsváradiakkal és az összes környékbeli településsel, valamint az országos méretűre duzzadt összefogással sikerült rendezni úgy, hogy a kormányrendeletet végül nem hajtották végre. Hangsúlyozom, hogy ennek a térségnek a függetlenségéért vívott politikai harcunkat megnyertük, és ez egy fontos üzenet a mindenkori kormányzat számára. Ahogy 56-ban is megüzenték hőseink a szovjet csapatoknak, hogy nem kérünk belőlük, így most az itt lakók véleménye is diadalmaskodott a kormány álláspontja felett. Az az összefogás, ami jellemezte a táborlakók mindennapjait, ugyanúgy követendő példa, mint 56 hőseinek helytállása. Mi fegyverek nélkül, pusztán a lakóhelyünk, illetve az országunk szeretetére támaszkodva akadályoztuk meg a több ezer fős menekülttábor létesítését. Egy nemzet nagyságát mérhetjük le azon, mennyire képes az ilyen jellegű kihívásoknak megfelelni. Mi, pécsváradiak, a martonfaiakkal és az összes résztvevővel közösen, bátran mondhatom, megfeleltünk. Köszönet érte önöknek is, akik most itt vannak, és azoknak is, akik otthon emlékeznek meg a mai szomorú napról. 1956 üzenete ebben a helyzetben most is aktuális és fontos. Ne azt kérdezd, mit tehet érted a hazád, hanem hogy te mit tehetsz a hazádért. Tudjuk, hogy 1956-ban, illetve az azt követő hetekben, hónapokban rengeteg hazánkfia távozott az országból. Sajnos ez a menekülés most is tart, illetve újra folytatódik, talán még nagyobb mértékben, mint akkor. Ezért búcsúzóul elmondok egy részletet a Hungarika nevű magyar zenekar dalából mindenkinek, aki valaha elhagyta országunkat. Minden magyarnak, aki jelenleg határainkon túlra szorult, és mindenkinek, aki a nehézségek ellenére itthon maradt, vagy pedig hazatér. Áldott legyen, bárhol is él minden igaz magyar. Angyal kísérje lépteit kiszózatott szaval. Áldott legyen mindörökre e vérrel szentelt föld. Áldott legyen minden időkben a piros, fehér, zöld. Köszönöm szépen. Elmúlt csendben kemény 1000 év, vajon éle még az a féktelen, örökké büszke hév? Eljön-e újra, mi elmúlt rég? Álom volt-e a szép remény? Lobban-e még az a gyertyafény az elesett hősökért? Mert az a nép még mindig él. Mert az a nép még mindig él. Eljön-e újra, mi elmúlt rég? Álom volt-e a szép remény? Lobban-e még az a gyertyafény az elesett hősökért? Mert az a nép még mindig él. Mert az a nép még mindig él. Az a nép még mindig él.